Pont egy éve támadt az őrült ötletünk, hogy kiugrunk egy hétvégére New Yorkba. Ami végül annyira bevált, hogy idén sem hagyhattuk ki. Mindössze egy aprócska kis változtatással. Mégpedig, hogy ezúttal Chicagót vettük irányba. Fogalmam sem volt, hogy mire számítsak, de őszintén szólva ez a 3 nap bebizonyította, hogy Chicago az egyik legkirályabb város, ahol valaha jártam. És hogy miért? Gyertek, megmutatom. Welcome to Chicago O'Hare Airport, everyone. Na, Please remove. hosszú út volt, de végre megérkeztünk, úgyhogy itt vagyunk Chicagóba. A chicagói reptér egyébként egy jó 30 kilométerre található a belvárostól, viszont könnyen megközelíthető a Blue Line-nal. Bár igaz, az is egy 40 perces utazás, de legalább csak fejenként $5 kerül. Megérkeztünk a megállónkhoz, innen még egy jó 15 percet sétálnunk kell. Egyébként, ha taxit hívtunk volna, az olyan $40 lett volna, mert amúgy 33 km, úgyhogy abszolút nincsen közel. Na mindegy, keressük meg a szállást. A szállásra tartó úton teljesen véletlenül bele is botlottunk az első látványosságunkba. Na, meg is érkeztünk, és a szállásunk extra jó helyen van egyébként. Itt van előttünk a folyó, meg az egész nagy tér, úgyhogy a lokalizáció az biztos, hogy jó, és árérték arányban is egészen jó, ugyanis mindössze ilyen 100-110 ezer forint körül fizettünk 4 éjszakáért, úgyhogy az tényleg jó ár. Mivel elég hosszú napunk volt, így az első esténket pihenéssel töltöttük. Nem régen ébredtünk föl, de legalább sikerült átaludnunk az egész éjszakát, úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy nincsen túl nagy jetlagünk szerencsére. És most megyünk, megreggelizünk, aztán nekilátunk Chicago felfedezésének. De első benyomás jól néz ki, igaz? Igen. Na menjünk! Ez a reggeli $50 került, egy 10% tippel $55, úgyhogy szokásos amerikai árak, azt kell, hogy mondjam. Kb. Minden más államban is ennyit fizettünk reggelire vagy étkezésre, úgyhogy nem drágább, nem olcsóbb. Átjöttünk a Millennium Parkba, amit egyébként kevesen tudnak, hogy nem olyan régen ez még egy vasútállomás volt, és csak a 2000-es évek elején változtatták át ezzé a parkká, és az egyik leghíresebb látnivaló is itt található, ami nem más, mint a Cloud Gate, azaz a Bab. Nézzétek meg! A Cloud Gate-et egyébként 2006-ban Anish Kapoornak a terve alapján telepítették le ide, és 2 dolgot is jelképez. Egyrészt azt, hogy a művészet sosem állandó, folyamatosan változik, pont úgy, ahogy a visszatükröződés a babon keresztül, a másikkal pedig azt szeretnék jelképezni, hogy az emberiség tulajdonképpen a város része. És mindezek mellett pedig egészen jól néz ki. És hogyha átmentek alatta, akkor belül még egy ilyen kis Tiny Planetet is láthattok. Elég király. Egy másik érdekesség egyébként, hogy teljesen illesztésmentesen van megoldva, úgyhogy emiatt teljesen tükörsima az egész Bab. És a Cloud Gate mellett még itt van a Sphere-nek a kis testvére is. Nézzétek, milyen kis cuki! A belvárosban egyébként szinte minden sarkon lehet találni valami érdekességet, vagy valami látnivalót, mint például ezt itt. És ez a Chicagói Kulturális Központ, ami egyébként megint csak egy tökéletes program lehet, ugyanis egyrészt teljesen ingyenes a belépő, másrészt gyönyörű szép maga az épület, teli van kiállításokkal,
illetve a Preston Bradley Hallban található a világ egyik legnagyobb Tiffany üvegmozaikból kirakott kupolája, ugyanis több mint 30 000 kis halpikkely alakú üvegmozaikból áll a kupola, ami egyébként 11 méter átmérőjű, úgyhogy elég nagy és elég szép. Ne hagyjátok ki, semmiképpen se. Most pedig megyünk a Public Library-be, ami egy 12 perc séta. És közben pedig fel sem tűnik, hogy egyébként innen indul Az ikonikus 66-os út, ami mellesleg majdnem 4000 km hosszú. aminek pedig a végpontja Santa Monica, Los Angelesben. Na de folytassuk is a közkönyvtárral, ugyanis ez nem egy átlagos könyvtár. Most jöttünk ki a chicagói közkönyvtárból, ami megint csak egy tökéletes ingyenes program. Már csak azért is, mert szerintem kevesen tudják, de a 9. emeletre, hogyha fölmentek, akkor van egy téli kert, és zöld fák, szellő, nagyon világos hely, tényleg nagyon jó. Közkönyvtárnak a tetején van egy óriási bagoly, ami a tudást szimbolizálja, úgyhogy ha itt jártok, mindenképp érdemes megnéznetek, mert tényleg jó kis program. Egyébként 1871. október 8-án volt egy óriási tűz itt Chicagóban, ami tulajdonképpen a belvárosnak a nagy részét teljesen megsemmisítette. Több mint 17 000 épület égett porrá, több mint 300-an elhunytak, és mindez azért, mert elvileg a mítoszok szerint egy tehén felrugott egy lámpást, és ez indította a tüzet. Ennyi Riska, gonosz egy tehén vagy te. De ezek után, miután leégett minden, egyébként a közkönyvtár is, emiatt tudták tulajdonképpen újraépíteni teljes Chicagót, és modernizálni a várost. Úgyhogy amekkora katasztrófa volt, ennek a katasztrófának köszönheti a mai látképét Chicago. Egy kis pihenés néha belefér. Egyébként Chicago eléggé hasonlít New Yorkra, viszont sokkal nyugodtabb és sokkal kevésbé zsúfolt. Mindezek mellett pedig január közepe van, és arra számítottam, hogy itt sokkal hidegebb lesz, mint otthon. Viszont még most otthon éppen leesett egy 20 centis hó, addig itt ma és holnap is 13 fok van, úgyhogy ez is egy kellemes meglepetés. Na de folytassuk is a Magnificent Mile-lal. Beugrottunk a Michigan Avenue-i Starbucksba, ami nem egy szimpla Starbucks, ugyanis itt pörkölik a kávét, és az egész komplexum 5 emelet magas, úgyhogy ha szeretitek a kávét, akkor ez egy igazi paradicsom lehet számotokra. És mindössze kb. 2 perc sétára a Starbucksból itt a következő megállónk, hogyha Harry Potter rajongók vagytok, akkor ez a hely nektek szól. Na, menjünk be! És ha már itt vagyunk, akkor kipróbáljuk a Butterbeert is. Nem tudom, hogy magyarul hogy mondták a filmbe. Édes. Fura. Az ital maga elég érdekes volt, de legalább megtarthatjuk a poharat, és amúgy $15 került, úgyhogy elég drága, de így, hogy a pohár megtartható, így egy kedves kis szuvenír. Na most már, hogy ki Harry Pottereztük magunkat, mehetünk is tovább. És ez a kis kastély itt mögöttem pedig nem más, mint a chicagói Water Pump, amit 1869-ben építettek, és ez az épület az egyike azoknak, amely túlélte a 71-es tűzvészt, és igaz, hogy kőből épült, viszont rengeteg kőépület elégett, úgyhogy az, hogy ez megmaradt, ez szimplán a szerencsének köszönhető. Egyébként pedig
Nézzétek meg, itt állunk a felhőkarcolók között, tehát konkrétan bármerre nézek, felhőkarcolók vannak, és itt egy kis alacsony gótikus épület. Egyszerűen csodálatos. Emlékeztek, hogy nem olyan régen még azt mondtam, hogy milyen szerencsések vagyunk az időjárással. Na, kb. Eddig a pillanatig, ugyanis most elkezdett szakadni az eső, és a szél is fúj. Na mindegy, egyébként eljöttünk a Navy Pierhez, ami Chicagónak az egyik legikonikusabb turista látványossága. A Michigan tó mellett egy jó 1 kilométeres sétány. Na hát az eső eléggé rákezdett, úgyhogy a Navy Piert nem most fogjuk megnézni, úgyhogy ehelyett bejöttünk egy jó sör italra. Mi más tehetnénk? Ez a sör egyébként $17 került. De legalább a bár nagyon hangulatos volt. Na de menjünk is tovább. Van még egy dolog, amiről Chicago elég híres, és ez nem más, mint a zene, és méghozzá még specifikusabban a jazz. Igen, a jazzről. Úgyhogy most eljöttünk Andy Jazz klubjába, ami azért is nagyon fontos hely, mert nem csak a jazzet tudjátok meghallgatni. Herbie Hancock, Dizzy Gillespie, Stan Getz. Igen, ezek a nagy nevek itt léptek föl. Mindezek mellett itt nem csak az élő zenét hallgathatjátok, hanem közben meg is tudtok vacsorázni. Úgyhogy ide jöttünk, és itt fogunk megvacsorázni. A belépő egyébként fejenként $20 kerül. Na most értünk vissza a szállásra, egyébként este 10 óra van, úgyhogy ebbe a napba kb. Ennyit tudtunk belesűríteni. Az eső egy kicsit keresztül húzta az esti számításainkat, de még így is azért elég sok dolgot meg tudtunk nézni, úgyhogy holnap innen folytatjuk. Na jó reggelt! A mai napra elvileg 15 fokot mondtak, de egy kicsit benéztem, ugyanis éjszaka volt 15 fok, most mai nap max olyan 6-7 fok lesz, viszont majdnem 60 km/h szél, úgyhogy a valós érzet az ilyen -5 fok, úgyhogy egy kicsit sokkol az időjárás. Ettől függetlenül a mai napi tervünk az lesz, hogy egy hajótúrát csinálunk a folyón, és megnézzük Chicagónak az épületeit, aztán pedig megnézzük a Navy Piert, meg körbejárjuk még azokat a helyeket, amiket nem sikerült. Most viszont elmegyünk és megreggelizünk. Itt reggeliztünk meg, és megint csak a szokásos $60, 2 cappuccino, egy palacsinta, és abba pedig egy granolát evett. Úgyhogy nem túl olcsó. Na most indulunk erre az építészeti hajókirándulásra. Ez egyébként egy 90 perces program, és tökéletes módja lesz annak, hogy felfedezzük Chicagónak a belvárosát. Egyébként fejenként olyan 15 000 forintba kerül, úgyhogy még csak nem is annyira drága. Na, most végeztünk a hajótúrával, és azt kell, hogy mondjam, hogy minden pénzt megért, mert rengeteg hasznos információt mondtak el, vicces volt a túravezető,
és tényleg szép volt a látvány. Többek között egyébként azt is elmondták, hogy annó, még az 1900-as évek elején az emberek konkrétan a szennyvizet a Chicago folyóba engedték bele, ami viszont a Michigan-tó felé folyt, és az egyetlen egy probléma az volt, hogy a Michigan-tóból ittak az emberek. Ezért szépen lassan elkezdtek megbetegedni és belehalni a fertőzéseikbe. Majd a 19. század végén jött a megoldás, ami nem volt más, mint hogy a csatornát lejjebb ásták, mint a tó szintjét, és ezzel sikerült megfordítaniuk a folyó folyását. És ennek mindenki nagyon örült, kivéve a szomszédok, ugyanis innentől kezdve Mississippi és St. Louis itta a szennyvizet. Úgyhogy Chicago konkrétan csak tovább passzolta a problémáját. Jó arcok, nem? És ha már Chicago, akkor ki kell próbálnunk a helyi specialitásokat is, úgyhogy itt vagyunk a Louis Malnati pizzériában, ahol megkóstoljuk a deep dish pizzát. És meglátjuk, hogy mit szól hozzá Bea, aki mellesleg törzsgyökeres nápolyi. Na, azt kell, hogy mondjam, hogy ez a pizza elég finom volt, és Bea is azt mondta, hogy igazából teljesen vállalható, természetesen nem olyan, mint egy eredeti olasz pizza, hanem inkább olyan, mint amit otthon készítenek el az emberek sütőben, ezért sokkal ropogósabb a tészta kívülről, de jó volt. Úgyhogy, ja, mindenképp próbáljátok ki. És van még egy dolog, amiről Chicago elég híres, és ez nem más, mint a gangsterek. Ugyanis 1920-ban az alkoholtilalom idején konkrétan Al Capone is itt kezdte a pályafutását, és a mai este egy nagyon fontos helyre fogunk ellátogatni, ami nem más, mint a Green Mill Jazz Club, és ez a hely azért ennyire fontos, ugyanis ez volt az egyik kedvenc helye Al Capone-nak, és nem csak zenét hallgatni járt ide, hanem konkrétan alvilági bizniszt is itt kötött. Úgyhogy ezt fogjuk most meglátogatni. Igaz? Igen. Na gyerünk! És meg is jött a taxi. Hello! Have a nice day. Bye bye. Mindez egyébként egy 15 perces kocsikázásra van a Looptól, úgyhogy megérkeztünk, nézzük meg milyen a hely. Na, itt vagyunk a bárban, és az érdekessége a helynek, hogy konkrétan Al Capone általában itt ült az egyik sarokülőben, úgyhogy ha bejött valaki a főajtón, akkor ő azt egyből látta, és el tudott menekülni. A másik érdekessége a helynek az, hogy van egy titkos alagút, amit csak ő tudott használni, így konkrétan amint meglátta, hogy mondjuk rendőrség jött, vagy egy ellentétes banda, akkor azonnal eltűnt. Úgyhogy tényleg érdekes hely. Tényleg nagyon autentikus, úgyhogy mindenképp érdemes meglátogatni, viszont azzal számoljatok, hogy csak készpénzzel tudtok fizetni, de legalább van bent egy bankautomata. Tegnap esténk elég erősre sikeredett. Összeismerkedtünk egy ausztrál és egy angol párocskával. Aztán utána elmentük velük együtt egy bárba, a Weeds nevű bárba, onnan pedig később átmentünk egy diszkóba, a Prismbe. Úgyhogy kb. Hajnali 3-ra értünk haza. Nem mondom, elég hosszú este volt. Úgyhogy, ja, de az biztos, hogy egy igazi örök emlék marad. Egy ilyen hosszú és átbulizott éjszaka után kellett egy jó hambi, hogy újra életre keljünk, és el tudjuk kezdeni a napunkat.
Na, és eljöttünk a Garfield Parkba, ami egy nagyon szép botanikus kert, itt Chicagónak konkrétan a közepén. Amit egyébként érdemes tudni erről a helyről, az az, hogy ez Garfield negyedben található Chicagóban, ami régebben az egyik legelitebb negyede volt Chicagónak, de aztán autópályákat építettek konkrétan a negyed mellé, repülőgépek itt repülnek el felette, úgyhogy konkrétan teljesen lecsúszott. Úgyhogy manapság nem a legbiztonságosabb környék, úgyhogy ha ellátogattok ide, akkor nézzétek meg a füvészkertet, aztán ne nagyon bokrászatok ezen kívül, mert nem a legbiztonságosabb. Az az igazság, hogy ez a $10 belépő eléggé megéri, mert ez a hely óriási, és nagyon szép, úgyhogy tényleg érdemes eljönni. Ez a hely egyébként a világon az egyik legnagyobb beltéri botanikus kertje, és emiatt konkrétan majdnem úgy érzi magát az ember, mint hogyha egy trópusi utazáson lenne. Na de most már, hogy ezzel is megvoltunk, el is indulhatunk vissza a belváros felé. Ugyanis még mindig van mit megnézni. Azt egyébként tudtátok, hogy Chicagót a szelek városának hívják, de nem az időjárása miatt, hanem azért, mert a 19. század végén a politikusoknak óriási szájuk volt, úgyhogy konkrétan a New York-i újságírók akasztották rájuk gúnyból ezt a nevet. Érdekes, nem? Nagyon durva, hogy itt az Egyesült Államokban mennyire nagy minden, tehát tényleg a méretek. Például itt a kezemben a kóla, ez is nagy. De ezek a hídpillérek mögöttem, nem tudom, hogy visszaadja, de egyszerűen masszívak, de tényleg. Na mindegy, most megyünk a Grant Parkba. Már mindjárt ott vagyunk. Biztos szép lehet ez a szökőkút, amikor működik, de ez így most nem túl nagy szám. Lejöttünk a Michigan tónak a partjára, és hát gyerekek, ez gyönyörű. Éppen megy lefele a nap, figyeljétek, egyszerűen csodálatos ez a hely nyáron, nagyon-nagyon jó lehet, tényleg. Egy kis érdekesség egyébként a Michigan tóról. Tudtátok, hogy ez az egyetlen egy az amerikai nagy tavak közül, ami 100%-ig az Egyesült Államokhoz tartozik. Az összes többi ugye átlóg Kanadába, viszont a Michigan tó teljes része itt van az Egyesült Államokban. Egyébként már csak a tópartján sétálgatni is kiváló program. Itt vagyunk a Navy Pieren, és hát őszintén szólva először nem igazán értettem, hogy miért akkora szám ez a hely, de most, hogy besötétedett és megjelent az éjszakai városnak a látképe a szemünk előtt, így most már értem, mert ez egyszerűen gyönyörű szép. De tényleg. Úgyhogy már csak ezért megéri eljönni. Mindezek mellett egyébként egy érdekesség, hogy ez a hely tényleg egy igazi móló, tehát több mint 20 000 óriási facölökre állították föl ezt a helyet, amit amúgy Oregonból hoztak, úgyhogy nem semmi. És az utolsó esténkben nagyjából ennyi fért bele. Még megvacsoráztunk gyorsan, sétáltunk egyet a szakadó hóban, aztán eltettük magunkat másnapra. Nézzétek meg, hogy mennyire szép ez a város, de tényleg, tehát itt ez a sok felhőkarcoló, de mindegyiknek van stílusa, mindegyik tök szépen van megcsinálva, ilyen gótikusan, úgyhogy ez a város tényleg nagyon szép. Most csekkoltunk ki a szállásról,
de még nincsen vége az utazásunknak, ugyanis most még elmegyünk, kipróbáljuk a világ legjobb popcornját, ugyanis itt kapható, Chicagóban, úgyhogy ki fogjuk próbálni ezt. Ezen kívül pedig még elmegyünk az Art Institute of Chicagóba is, ami nem egy szimpla múzeum, hanem a világ egyik legjobb képzőművészeti múzeuma, és olyan festményeket fogunk megnézni, mint például Picasso, vagy Monet, vagy Van Gogh híres festményei, úgyhogy mindenképp megéri elmenni. A belépő amúgy $32 fejenként. De hát ilyen művészetért megéri. Na, nézzük meg, hogy milyen ez a híres popcorn. 2 kis popcornt vettünk $25, úgyhogy nem túl olcsó, és a néni nem volt túl kedves, úgyhogy ennyi pénzért lehetett volna kedvesebb. Na mindegy. Figyelj! Popcorn. Az az igazság, finom, de ez egy popcorn a nap végén. Jól befogta a kezemet. Na mindegy, menjünk a múzeumba. Na, végeztünk is a múzeummal is, úgyhogy lassan elérkezünk a videóm végéhez és az utazás végéhez, de azt kell, hogy mondjam, hogy Chicago teljesen meglepett a pozitív irányban, ugyanis ez a város, ez nagyon szép és nagyon élhetőnek tűnik. Hogy őszinte legyek, szerintem ez az eddigi kedvenc amerikai nagyvárosom. Tényleg tiszta, biztonságosabbnak tűnik a belváros, mint mondjuk New Yorkba vagy Los Angelesbe. Igaz, egy picit hideg van, de attól függetlenül tényleg nagyon jó hely, úgyhogy ajánlom mindenkinek. Úgyhogy amennyiben tetszett ez a videó, kérlek dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen folyamatosan fogok jelentkezni újabb és újabb utazós tartalmakkal, és írjátok meg kommentben, hogy ti eljönnétek el Chicagóba, vagy hogyha már jártatok itt, akkor nektek hogyan tetszett. És most pedig köszönöm a figyelmeteket, és hamarosan újra találkozunk, úgyhogy addig is, sziasztok!